Szevasztok gyerekek, itt vagyunk egy újabb videóban, még ilyen nem volt. Ebben a videóban nem fogok sokat beszélni, láthatok a tájat is. Most a biciklin vagyunk. És akkor ott álltam a Zsolt is. Ott. Aztán én vissza a faluba. Úgyhogy igen, ebben nem fogok sokat beszélni, de inkább a tájat lássátok. Milyen? Nem interjúzunk most már. Visszafelé nehezebb lesz tekerni. Itt látod egy sportbiciklis. Te! Úgy néz, hogy végem nincs. Az. Jó. Hát mi? Egyszer érjünk ki a tetőre. Várjuk meg. Na, hát ez el lett. Valahol. Miket kapsz még? Mi? Miket kapsz még? Hát, Gyere hinna, állj meg! nem mondod, hogy Mit? Akkor fotó. Itt látható mögöttem. Szél viszonyok lehet, hogy kicsit belikord a videóba. Most elnézést, ez esetben nem tudok tenni. Meg a szibulásért is néha az kicsit meg a fázom még, és akkor ettől van ez, de kezdek jobban ülni. Jelen vagyunk. És megyünk a falu felé. A kocsi is jön. Futtatna. Jól le van maradva. Úgyhogy igen, ez más videó lesz, mint a többi. Azt kell tudni, hogy lehet
lehet, hogy a jövő hét folyamán lesz egy holland snackóstolós videó, és ha minden igaz, akkor jövő héten nem mondok napot, nem akarok hazudni, de elméletileg a jövő hét folyamán jönnek az új kamera, vele együtt a holland snackek is, úgyhogy lesz az első snackóstolós videó. Úgyhogy remélem tetszik ez a videó, ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, és ezzel jelezitek nekem, hogy legyen még ilyen. Hú, fárasztó. Mezők, fák, kicsit a természet. Hát jó, nem egészen, de majd. Lesz egy híd, itt megállunk, ott. Nem tudom, látszik-e.